Nyị cái thằng cái gì nó ra đây ra đây ra đây này giờ rồi ra đây ở đây thì nó ra nó ở đây chị im mà nó gì hả nó ở đây mà im đi nó người nhỉ thôi nhỉ phải dùng rồi no, ja szépen. Lepke. No. Jó kis köt. No, no, erre így. Menjünk. Haj ne! Haj ne! Úgy. Erre egy jó kis kötse van. Igen. Nem több. Na, gyere! Ne! Oldani. Befelé. Hát az apósom Kuláknak volt nyilvánítva. Kuláknak, hogy volt több földje. És akkor, hogy ugye a TS ezt elbötte. Elbötte a TS, úgyhogy nem maradt csak itt a tanya terület, ami itt a tanyával volt. Most akkor tudja, itt a fák helyén fóliákat csináltunk. Ültettünk salátát, káposztát, meg még paprikát is ültettünk. És akkor, mikor már idősödött az apósom, már nem bírt segíteni, akkor nem csináltuk tovább, hanem a fiam hozott ilyen facsemetét, vagyis vött, és akkor beültettük fába. És az apósom utána ugye elhatároztuk, mert az apósom tökölön volt a börtönbe. 2 évig. És akkor azután kapott ő kárpótlási jegyet. És aztán megbeszéltük a családdal, hogy jó volna a villanyt bevezetni. De akárhogy is akartuk, valahogy nekünk nem sikerült. És volt egy falusi ismerősünk, aki el tudta intézni, hogy villanyunk lett. De beleegyezett az apósom, hogy a kárpótlási jegyet
Elsőbb leadtuk a önkormányzathoz, és utána azok kifizették. És nekünk 1 millió forintba került 94-be. Hát azt ugye bevezettük az ipari áramot, és hát, hogy egy kicsit könnyebb legyen az életünk. Hát ugye a kútba is beszereltük a búvárszivattyút, meg a világítást, megcsináltuk az udvari világítást, és akkor hát sok idegségen köröztül mentünk, hogy kész legyen a villany, és akkor így könnyebb volt az életünkben, hogy volt villanyunk. Az apósom meghalt 97-ben, az nem olyan túl sokáig élvezte, mert 94-től 97-ig, 3 évig. És akkor mi ketten maradtunk az urammal, mondom, az uram megbetegedett, nem lett jobban, apjam öngyilkostott, és olyan formában, hogy megbetegedett az uram, azt akkor ugye nem bírt már nekem se segíteni a jószág körül. Azért csökkentettük a jószágot is. Mert azelőtt még az uram bírta magát, volt 7 fejős tehenünk is. De aztán lecsökkentettük úgy, hogy ne legyen annyi. Hát az unokám segített, addig még el nem ment arra a végegyházára, addig segített nekem takarmányt berakni, meg hát segít között együtt darálni a jószágoknak. Aztán tavaly júliusban elköltözött 100 kilométerre ide, és akkor azóta nem is volt itthon. De közben nekem volt jószágom, volt üszőbornyúl, 2 tehenem, meg volt ilyen újszülött kisbornyú is. Hát eladogattam, abból volt pénzem. Összespórolgattam. Hát körülbelül 5 éve vettem meg. Eladtam Pál monostorának házamat. És úgy voltam vele, hogy a pénzem nem menjen tönkre, hanem megveszem, és hát egyelőre nem akarok beleköltözni, még bírom a munkát, véletlen se. Nem, mert van ilyen területalapú támogatásos földem, ugye azt én művelem, én műveltetem, és olyan formában, hogy azután én kapok ilyen pénzt, ilyen támogatási pénzt. És meg külön van ilyen örökségem, föld örökségem, meg az apósom vett ott a Küves út szélibe
darab földet, és aztán papírülag, nem tudom megmondani, mekkora terület. És itt bérbe ki szoktam adni, és terményt kapok érte, amiből én tartom a jószágomat. Mert ugye árpát kapok, meg búzát kapok. És akkor ebből tartom a jószágot, meg mondom én a terület alapú támogatásos földből, ahol is, ugye abból is ötetöm a jószágokat, meg abból is nevelem a hízókat, mert van mikor 3 hízót is eladok, és akkor hát abból van pénzem. De úgy vagyok vele, hogy addig nem hagyom fő a jószágtartást, még bírom csinálni, utána nem tudom, még majd meggondolom, hogy a beleköltözést a faluba, de egyelőre nem akarok beleköltözni. Ez a tanya az unokája, 2 unokám még, és ezek örökölték. Az apjuk után, mert az apjukra ráhagyta a apósom ezt a tanyát. És 2 unokám örökölte, és majd ezekért viszont a földterületet meg nem akarom eladni, mert senkire nem akarom hagyni, hanem legyen az unokájaimé. Még ha messze vannak, akkor is legyen az övéké. Mert csak ők az unokájaim. És akkor úgyhogy a földterületet egyáltalán nem akarom eladni. Úgyhogy ami bevételünk van, én meg vagyok belőle. Meg vagyok belőle azért, hogy 80 éves vagyok. Már nem most töltöttem be 25-én. Nekem nem volt testvérem. Mondjuk az uram, az 2 voltak testvérek. Az már meg volt nősülve, mikor összeházasodtunk, és akkor aztán szóval anyósom is élt. Anyósom is, apósom is, együtt voltunk. Együtt voltunk. Az anyósom utána meghalt 67-ben, az apósom meg 97-ben. Aztán csak 2 voltunk, nem is 2 voltunk, mert volt egy fiam. A fiam az 1965-ben volt, és öngyilkos lett, felakasztotta magát. És a 2003-ban. És utána 2 maradtunk. 2 maradtunk 2017-ig, de az uram közben beteg volt. Hát tartottunk jószágokat, ebből éltünk. Az uramnak nem volt nyugdíja. Én nekem volt ez a rokonsági nyugdíjam, és olyan formán van, hogy 2016-ban megbetegedett. Egyszerűen nem bírt menni a lábaira. És akkor kórházban volt 7 hónapig, utána hazakerült, mert nem lett jobban. 2016. november 20-án hazakerült a kórházból, és akkor 2017. január 27-én meghalt. De ez így volt.
Valamikor ugye nem diszkó volt, hanem ilyen bálszerűség, és akkor hát ismertem, csak én nem nagyon beszéltem vele, csak ott a bálban. Ott gyűjtünk össze 1963-ban, januárban, akkor ismertem meg, és októberben, 63. októberben esküdtünk meg. Hát udvarolt nekünk, udvarolt, de olyan formában, hogy hát kigyűjtünk jobb, hát megismerkedtem vele, de hát én megelégedtem vele, aztán így összekerültünk. Az a kopasz fejű. Megmondom őszintén, katona, mert munkaszolgálatos katona volt, mikor fiatal volt. Mivel, hogy az apját üldözték az apját, és akkor őtet is üldözték, és vitték a bányába. És mondta, hogy valami csurgott a fejére, és elment a haja. Valami csurgott ott a bányába. Úgyhogy nem kevés ideig, és hiába volt papírja, nem kapott nyugdíjat se, meg nem kapott semmit se. Azért, amiért levitték a bányába. Aztán, hát, olyan formában, hogy meg voltunk jó, úgyhogy, hát, meg voltunk. Én is dolgoztam, ő is dolgozott, úgyhogy megértettük egymásnak. Megértettük egymást. 33 beli volt. Én meg 45. Aztán, hát nem kevés korkülönbség volt köztünk, de én se csaltam meg ő se. Körülbelül már 5 éve itt már tanyavilág megszűnt. Hát nem nagyon volt már, azelőtt már elmentek innen lakni, úgyhogy szóval nem volt már olyan ismerős, akivel én annyira jóba voltam. Nem volt már, most meg már teljesen elnéptelenedett erre a környék. Úgyhogy csak én magam vagyok.